A Totalcar erőmérő következő autója, ez a Lada, és már látjátok a mosolyt az arcomon, nagyon várom. Úgy történt a dolog, hogy amikor múltkor mértük az 1005-ös Ladát, és kevés lóerőt teljesített, nagyon sok levelet kaptunk, hogy végre hívjunk már egy normális Ladát, tudjuk meg, hogy mit tudnak ezek a Ladák, főleg az 1005-ösök, a nagyobb köbcentisek, vagy az 1006-osok. Ugye kihez tudtunk fordulni, felhívtuk Havasi Pétert, akit már láthattatok a Totalcar előadásain, az AMTS-en, amikor a tuningról volt szó. Ő azt mondta, ő most így nem tud mondani semmit, nem tud küldeni egy autót, meg nem is akar versenyautót küldeni, viszont van egy tanítványa, Gergő, akinek van egy egész jól megcsinált ladácskája, ő biztos szívesen eljön, vegyük fel vele a kapcsolatot. Felvettük vele a kapcsolatot, és elhozta ezt az autót. Most én többet nem is mondanék róla, majd mondja elő, mi történt az autóval. Volt egy alapmotorom, egy 1005-ös tök széria, amit annó beraktak a gyárba. Ez nekem a télen szétment, és jól dolgozom a Péternél, ezért gondoltam, hogy akkor munka után csinálok magamnak valami sajátot, ilyen kis utcai, ilyen szolidabb darabot. Az volt a fő szempont, hogy ne legyen akkora igénybevétele, mint egy versenymotornak, menjen 95-ös benzinnel, és egy gyári karbija marad rajta. Mit módosítottál nagy vonalakba? Hát mondjuk a motortömtől fölfelé akkor így kapott egy egyensúlyozott könnyített lentkereket, egy könnyített főtengelyt. Azon módosítva lettek az olajcsatornák, a kifolyás része. Ugye egy emelt nyólanyomásos olajpumpa van rajta, csapágyak is kaptak plusz furatokat, minél több olaj járáson át rajta. 76-ról 79 lett fölfúrva, így 1560 köbcenti, az ösztöket térfogatom. Ehhez kapott, hát ilyen kéz alatt bejövő ilyen motorsportos dugattyúkat, ilyen orosz teflonbetétes, a palástján vannak ilyen. Hát ilyen súlyadáscsökkentő dolog, itt egész jó anyagból van, annak meg lett csinálva a szelepzsebelése. Ehhez van egy bővített hengerfejem, bronzvezetős, a szelepekből is le lett munkálva a több töltet miatt, a szárából, illetve a tányér részéből. Niva hajtókarok vannak benne, grammolva, 2 grammon belül, fölül ösztömegre is. Gyári alkatrészekből van összerakva, de mindenhez nyúltam egy picit. Hová satszolod a teljesítményét? Hát én nem olyan 110 lóerő körül azért kéne tudnia ezekkel a konfigurációval. Ez optimista becslés. Én azért egy ilyen 80-90 lóerőt mondanék, de nem akarlak megsérteni, nézzük meg. Ebben. És most már 120 mérés környéken járunk. Én nagyon ritkán vagyok irigy, de most az vagyok. Nem is a teljesítmény miatt, hogy 110 lóerős lett, hanem a fordulatszám miatt 6685-ön adja le a maximális teljesítményét. Ez azt jelenti, hogy nagyon jól meg van csinálva a motor, mert jó esetben itt már a szétszállás határán vannak, és 7600-ig forgott. Most ti látjátok a videón a kilométerórát, ami többet mutat a valósnál, ez azért van, mert kis átmérőjű kerekek vannak rajta. Ugye a sebességmérő ezért csal, de hát így is a valós érték az 160 közelében van ezzel a kis kerekekkel is. De ennél sokkal fontosabb, hogy az egész mérésnél a görbék alakja nagyon, nagyon szép lett. Ugye látszik, hogy a módosított vezérmű tengely miatt azért ez a motor felülre van hangolva. A maximális nyomaték a hajszál pontosan 5000-es fordulaton van, 131 Nm, de ami még ennél is fontosabb, és ezt is mindig szoktam mondani, hogy a teljesítmény görbe nagyon szépen kilapul a végén. Magyarul azt jelenti, hogy itt 100 lóerő fölött vagyunk, már 5500-tól egész leszabályzási fordulatszám nincs, de ahol abba hagytuk a mérést, itt egy fensíkja van a görbének, 5500-tól 7200-ig nagyon szép a görbe, de mégis te azt mondtad, hogy kicsit csalódott vagy. Miért vagy ezen csalódott? Egy picit többet vártam. Ez a 110-et jól betippeltem, de reménykedtem benne, hogy picit több lesz, de hát azért ennek is nagyon örülök, mert utcára használni tökéletes. Én meg azért mondtam 90-et, mert nehéz megcsinálni ezeket a motorokat
mert ugye eleve azt szoktuk mondani, hogy turbomotorból mindenki tud erőset csinálni, mert ott pumpálják bele a levegőt, csak turbó méretfüggvény. A szívómotor az már egy bajos dolog, mert ugye itt nagyon jó ki kell találni a szívócső, átmérőket, hozzáilleszteni a tengelyt, a lökettérfogatot, a szelepátmérőket, stb. Tehát itt egy olyan töltési fokot csinálni, hogy egy 1.6-os motor tudjon 110 lóerőt, ráadásul el is tudjon forogni rendesen, és még utcán is használható legyen, és még 95-ös benzinnel. Én gratulálok hozzá. Kösz, hogy elhoztad. A Totalcar erőmérő következő autója ez a 190-es, de nem az utcán parkoló dízel, de nem is a benzines, sőt nem is a 2.5-ös dízel, hanem egy 2.5-ös 16 szelepes változat. Ennek az autónak a Cosworth csinálta a hengerfejét, nagyon kevés készült belőle, nagyon kevés maradt meg, ez pedig egy gyönyörű példány. Kíváncsiak vagyunk rá, hogy tudja a gyári 195 lóerőt. Ti is kíváncsiak vagytok, iratkozzatok fel a Totalcar YouTube csatornájára, mert még sok érdekes autó jön.